Szavamra szomorú szándékot szenvedés. Napon nem látod, hogy a jó jöhet szembe még. Hát hagyd el, amit megszoktál. Hello, szia, váratlan az életedről szóló film, amit forgatsz, vágatlan. Szabadság, egyenlőség, testvériség, jelszó. Az egyéniség számít, nem a nemzetiség. Ez jó. Dobd el, ami láncra ver, vagy érzed, hogy ez síralom. Önmagadtól dönts, ne menekülj a másikba, ez tilalom. A te világod annyi, mit belerak, szokod, nincs pánikra. Vércáld már meg, hisz szép volt az a szabás minta. Ellenségedből lehet még mestered ki. Megvan, hogy ez egy kellő szűrő lehet a pályázathoz. Mi úgy érezzük, vagy legalábbis én úgy érzem, hogy most mindent tudok a pályázatról, aztán persze a menet közben lehet, hogy merülnek fel új kérdések. Most jelen pillanatban igazából úgy érzem, hogy a szükséges információk birtokában vagyok. Őkön hozzá címzett átkos szavakon, csak lazán mély levegő és ének, nincs itt félelem, hisz szabad vagy az élet, örök a lélek, végtelen. Támog 236 a projekt fiatalok vállalkozóvá válásának támogatásáról szól. A Budapesti Politechnikum Alapítvány BPA konzorcium vezeti a dél-alföldi régiót. Olyan fiatalokat keresünk, akik rendelkeznek üzleti ötlettel, meg szeretnék valósítani az álmaikat, és egy nagy esélynek gondolják azt, hogy most részt vehetnek ezen a projekten. Minden segítséget meg tudunk adni azoknak a fiataloknak, akik egy önálló, fenntartható életpályát szeretnének. Mind képzés, mind üzleti terv, értékelés, tanácsadás területén hozzásegítjük őket ahhoz, hogy egy sikeres vállalkozást tudjanak beindítani. Egekbe repít, egyszer süllyed mind a titanék. Enyém minden gondolat, eldobom minden gondomat. Bármi megtörténhet, foglalt a szabad akarat. A meztelenség elve, hogy kitárul az elme, de kihat a szemre a helyszíni szemle. Ragad a pillanat, ha egy döntést én hozok meg. Ha választani kell, azt úgyis én tudom meg. A szabadság szó önmagában gyengébb vadság. Definiált elvek, hogy a lényeget halogassák. Hisz minden itt jó, de legjobb a szabadban. Szalma szállal a szájban, szalma kalapban. Nincs idő se tér, nincs hajtás a kereset tér, ami keveset ér. Hiába vagy heves a tél, nem ez a cél, hanem XXL. Nyári látszellő, forró napsugárra a bizniszel. Testem lelki fröccse, aki kapcsolati tőke. Azon dolgok egyike, miben maradnék örökre. Gyakorlati alkalmazásban szerintem egy nagyon jól összeszedett, és igazából arra ment rá, hogy a gyakorlatban a vállalkozást, mikor elindít egy ember, akkor tényleg mennyire van toppon azzal, hogy hogy kell csinálni. Tehát a gyakorlati szempontból szerintem egy jó mérés volt. Összegezve, mind szakmai tanácsadás, képzés területén felkészítjük a fiatalokat egy új vállalkozás beindítására. A projekt során támogatásban is részesülhetnek, ami nagyon fontos, hogy a kezdőtőkét is megkaphatják egy vállalkozás beindításához. Mindenkit nagyon sok szeretettel várunk, és sok sikert kívánunk! Minket egy, ami vezérel, hogy egyező héttel legyünk egy a zenével. Nem számít ki mit érvel, hogy senki nem ítél el, hogy mikor ki mit érvel, csak egy a feltétele.